A Maszat 1 az első magyar műhold után már készül a Smog 1, a Budapesti Műszaki Egyetem fejlesztői csapatának újabb zsebműholdja. A mindössze 5 cm élhosszú kocka feladata az RF Smog, vagyis az ember által keltett rádiófrekvenciás szennyezettség mérése lesz. A műholdat a tervek szerint mintegy 600 km magasban, a digitális földfelszíni tévéadók frekvenciájának sávjában állítják majd föld körüli pályára. Így hangzik, amikor a műholdat morzekód segítségével hívják. Smog 1 egy kis műhold nagy célokkal. Itt a Műegyetem szélessávú hírközlés és villamosságtan tanszékének laboratóriumában fejlesztik. Smog, vagy ahogy a csapat hívja, zsebi, olyan kicsi, hogy a zsebünkben is elférne. A rászerelt napelemek segítségével a napból közvetlenül nyer energiát. A műholdat már most edzik, hogy kibírja majd a termoszférában uralkodó magas hőmérsékletet. És akkor most be is kapcsolom a műnapunkat a hozzátartozó hűtéssel együtt, és hát a kockánk az most megfelelő állapotban van a naphoz képest, hiszen mindkét napelem kap megfelelő mennyiségű fényt, ilyenkor a kockának a fedélzeti alrendszerei szépen fölélednek, és elvileg már a földi állomásunknak a rádióján keresztül már adatok érkeznek. A Műegyetemen Smog másodszülött műhold. Svint András vezetésével itt készült a Maszat 1, az első magyar műhold is, amely 2012 és 15 között keringett a Föld körül, és számos képet készített bolygónkról. A 10 cm élhosszú Maszathoz hasonlóan Smog is egy CubeSat, vagyis kockaműhold, csak kisebb. Élei 5 cm hosszúak. Úgy tűnik, hazánkat a kockákról fogják ismerni. Gondoljunk csak Rubik Ernő találmányára. 3 év után automatikusan az merült fel a fiúkban, hogy folytassuk egy még nagyobb műholddal, még nagyobb műhold, még nagyobb pénz. Tehát nem tudtunk összeszedni egy pénzt, tehát elmozdultunk a másik irányba, hogy próbáljuk meg kisebb műholdat csinálni. Most a Smog 1-2 dolgot kellene, hogy teljesítsen. Az egyik életben maradjon, a legkisebb műhold lesz, amint igaz, ami eddig készült. A másik pedig, hogy ténylegesen megmutassa azt, hogy milyen az elektromágneses szennyezettség. Mennyi mindent sugárzunk ki a világűrbe, anélkül, hogy bármi értelme lenne. De hogyan fogja mérni Smog az emberek egész pontosan a tévéadók által kibocsátott RF Smogot, vagyis rádiófrekvenciás szennyezettséget? Ez a 4 darab bajusz, ez az adóvevőnek az antennája, ez a 2. A másik rám erőleges 2 bajusz, az pedig a spektrummérő antenna, tehát azzal fogjuk a méréseket végezni, miközben nagyjából egy ilyen 600 km-es földkörüli pályán keringünk a föld körül. A kis műhold útját a Műszaki Egyetem épületének tetején található nagy teljesítményű antenna segítségével kísérik végig a fejlesztők. Ami itt most a háttérben konkrétan látszik, az a bizonyos vezérlő, illetve vevő antennánk, 4,5 méter átmérőjű parabola antenna. Ez egy megfelelő árbócon van rajta, forgatóval, 2 tengelyes forgatóval. Ez azt jelenti, hogy a fejünk fölött levő félgömbfelületnek bármelyik pontjára rá tudunk állni. Ez pedig már a földi vezérlőállomás, ami szintén a Műegyetem épületében kapott helyet. Ide futottak be annó azok az adatok, amelyeket Maszat közvetített, és innen figyelik majd kistestvére Smog jeleit és méréseit is. A zsebműhold egyébként 5-6 alkalommal halad majd át Magyarország fölött. A sárga pont közepén van valahol a vezérlőállomásunk és a lefedettségi terület. Ezen a pályán látszik, hogy itt csak első van mellettünk, de horizonton nem bukkan föl. Mert ugyebár nem egy geostacionáris műhold, tehát nem állandóan látszik egy fix pozícióban az égen, hanem napon körülbelül 90 perc alatt kerüli meg a Földet, és körülbelül naponta tőlünk Magyarországról úgy 10, nagyságrendileg 10 pálya látható, ezek olyan 6-10 perc időtartamig tartanak. A földi állomás naponta 70 percet tud majd Smog 1-jel kommunikálni. A küldetés fontos része, hogy az adatokat, amelyeket a szerkezet közvetít, a rádióamatőrök is tudják venni. A laborban ehhez most egy külön programot fejlesztenek. Most be van kapcsolva a Smog 1, és azt láthatjuk, ahogyan mindenféle adatokat küld nekünk. Gyakorlatilag azt kell elképzelni, hogy a Smog 1 az űrben van, mi pedig a műhold vezérlőállomáson ücsörgünk a monitor előtt, és érdekel minket az, hogy a különféle fedélzeti adatok azok milyenek. Alapvetően az egyes panelek és részegységeknek az adatait láthatjuk, hogy például az energiaellátó egység éppen 3,3 voltunk van. Hogyha az űrben lesz, akkor
Minden ilyen kis információ nagyon fontos számunkra, hogy el tudjuk dönteni, hogy történt-e valami a műholddal. Ha minden a terveknek megfelelően alakul, akkor Smog nem sokára föld körüli pályára állhat. Az Unisat 7 nevű 1 tonnás olasz műholddal együtt küldik majd fel a mindössze 250 g-os zsebműholdat. A fejlesztők már az utolsó teszteket végzik, hogy a start napján minden a legnagyobb rendben legyen. Nagyon szorítunk, mert a dupla start miatt ugye még külön gondunk, hogy ilyen picit egyenesen nem visznek fel. Most egy olasz nagyobb 20-25 kilós műholddal csatlakozunk együtt, és majd az fog kidobni. Tehát egyszer a rakéta működjön, másodszor a pályája álljon az olasz műhold, majd utána kihelyezem bennünket a pályára, és ráadásul még mi is működjünk. Tehát ez ilyen sokszoros áttétel és nagy-nagy szorítás, hogy minden sikerüljön.